Pál Évát jelölné köztársasági elnöknek az ISZOM. A párt alapítója, Szanyi Tibor a jelölés kapcsán a Telexnek azt mondta, Pál Évával akarja bomlasztani a kormányzati egységet. A stúdióban Pál Éva és Szanyi Tibor. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket itt az Egyenes Beszédnek. Jó estét kívánok. Kinek jutott eszébe először az, hogy az ISZOM-nak kell egy államfőjelölt? Szanyi Tibornak vagy Pál Évának? Huszti Andreának. A pártelnökünknek volt ez a felvetés, de ez még tavaly ősszel volt, hogy azért gondolkodjunk ezen, hát ott volt a naptárban, hogy jön ez a lehetőség, vagy ez a választás. Mi egyébként, mint egyféle baloldali párt, illetve egyféle ellenzéki párt, azt gondoljuk, hogy egy ilyen pártnak az a kötelesség, minden pártnak az a kötelesség, hogy alternatívát kínáljon a másikhoz képest. Egy darabig jeleltük ezt a történetet, bár azért Évára kacsingattunk. Aztán amikor láttuk, hogy közeledik nagyon a határidő, a kormány megtette a maga tétjét, az ellenzéki oldalon nem nagyon láttunk mozgolódást, még lehet, ez nem kizárt, de azt mondtuk, hogy hát akkor adjunk ennek egy időt, hogy meg tudjunk győzni másokat is, és ekkor megtettük a jelölést. Ha az ellenzéknek lesz közös jelöltje, akkor elgondolkodnak azon, hogy beállnak a mögé a közös jelölt mögé, mert hogy a parlamentben mégiscsak ők vannak, ugye hivatalosan kellett ahhoz, hogy államfő jelölt legyen, össze kell gyűjteni 40 ajánlást? Igen, 40 ajánlást kell még összegyűjteni, de én bízom abban, hogy a parlamenti képviselők mögém állnak. Miért bízik ebben? Hát azért, mert az, amit mi szeretnénk, illetve amit a pártom szeretne, az egy nemzeti egység. Amit én nekem kellene képviselni, és az egy szociális jólétben lehetne ezt elképzelni, és én azért abban bízom, hogy az ellenzéki képviselők között is azért lesznek olyanok, akik azért fognak mellém állni, mert mi vagyunk a baloldal. De miért gondolja, hogy ön tudná a nemzeti egységet megteremteni? Ugye Novák Katalinnal kapcsolatban is az ellenzéknek, meg sok elemzőnek pont az a kritikája, hogy hát egy fideszes politikus, egy pártpolitikus, ön is az. Akkor miért tudná megteremteni az egységet? Hát én azt gondolom, hogy erre talán egy nagyon jó példát tudnék mondani, hiszen mindenki nagyon szívesen emlékszik vissza egy olyan köztársasági elnökünkre, Göncz Árpi bácsira, akinek az embersége és az élettapasztalata annyira szerethetővé tette az egész ország számára. Én azt gondolom, hogy egy köztársasági elnöknek tulajdonképpen az ország egységére kell törekednie. Nekem az egyik nagyon nagy bánatom az, hogy az ország két részre van szakadva most is. Én azt szeretném, hogyha ez egybetartozna végre. De hogy tudna egybetartozni, és ez már Szanyi Tiborhoz szól ez a kérdés, ugye az ISZOM szocializmust szeretne. Az ország egyik felének mondjuk lehet, hogy borsózik a háta a szocializmustól. Tehát ugye a pártpolitika itt mindig előkerül. Miért teremt nemzeti egységet, vagy miért teremtene? A magyar köztársasági elnökök sorát, hogyha végignézzük, akkor gyakorlatilag mindig pártpolitikus volt. Tehát ezt a mászt vegyük le, hát pártok jelölnek. Egy párt azért alapvetően óhatatlan a maga értékrendje szerinti jelöltet keres. Itt van egy viszonylag rossz hírem, és ezt talán a nézőknek azért nagyon fontos, hogyha rögzítjük. Ebben a kérdésben bárkinek lehet bármilyen véleménye, de itt a népnek nem osztottak lapot sajnos. Mi magunk is egyébként a közvetlen elnökválasztás hívei lennénk, de jelen pillanatban nem ilyen a magyar közösségi berendezkedés. 200 képviselő közül 40-nek van joga, vagy lehetősége, pontosan 40 kell ahhoz, hogy egy valakit jelölni tudjanak. Éva mögött egy ember már van, ez Székely Sándor, az ISZOM-nak a képviselője, a parlamentben 39 kell még. Elkezdték már a megkeresését a képviselőknek? Beszélgetnek már? Hétfő lesz ennek a napja, hiszen akkor jön össze az országgyűlés, akkor lehet a legjobban találkozni az emberekkel, de Székely Sándor írt egy levelet a frakcióvezetőknek, hogy gondolkodjanak el ezen a dolgon. Egyébként az ő érve ebben a levélben alapvetően az volt, hogy most van egy jelölt, és akkor azt megszavazza egy adott többség, vagy pedig választás. Hát ennek az a neve, hogy köztársasági elnök választás. Hát választani hát minimum kettőből lehet, és én azt gondolom, hogyha nincs 40 olyan bátor ember, aki azt mondja, hogy ő választani szeretne,
akkor az egy kritika az ország felé. Éppen hát ez egy valós választás, vagy nem annyira valós választás? Itt van egy kétharmados többsége a jelenlegi kormánynak, akik Novák Katalint jelölték. Ez kétségtelen tény, de ezen a logikán akkor ne induljanak el a gyengébb pártok, akkor csak egy párt indulhasson el, hiszen már a választásokon, hiszen hogyha azt mondjuk, hogy nincs remény, az a vége a politikának. Hát így is azt mondják, hogy önöknek nem kellene, mert csak elveszik az ellenzéktől egyébként a mandátumokat, kettő nagy tömnek. Miért az övék volt? Övék volt? Nem volt az övék, hát nincs többségük, tehát nincs mit elvenni tőlük, bocsánat. Ha az az övék lett volna, akkor nem lenne ránk ez a szavazatokat, a leendő szavazatokat. Hát a leendő szavazatokat. Jó, miért nem abban gondolkod engem, hogy a Fidesz veszi el tőlük? Szerintem azok többet vesznek el. Azt mondták, hogy ugye eddig is pártpolitikusok voltak az állam, zömmel a politika ott volt, tehát azért van, aki nem, igen, de akkor Novák Katalin miért nem jó jelölt? Mi nem mondtunk semmit Novák Katalinról, és nem is akarunk semmit mondani, mi azt mondjuk, hogy mi egy alternatívát állítunk. Mi azt mondjuk, hogy Pál Éva egy olyan személy, aki meg tudja teremteni a nemzeti egységet, és akkor most szeretném ezt konkretizálni. Bárki, mondjon nekem egy fontosabb dolgot, mint amit Pál Éva akar. A nemzeti jólét, a mindenkire kiterjedő jólét. Mi másban akarnánk még e fölött egységben lenni, már bocsánat, a rosszul létben, vagy hogy? Szóval abban a szegénységben, amiben mi most vagyunk? Nem. Tehát az, hogy neki van egy hitvallása, meg egyáltalán bárkinek, egy köztársaság elnök jelöltnek, ő Éva meg tudja fogalmazni, a jó létben szeretné a nemzeti egységet látni. Én szerintem ezen lehet vitatkozni természetesen, de azért mi a magunk részéről, és bármelyik képviselőt megkérdezi, nem nagyon fognak tudni e fölött mondani, hogy mi az, amiben még ezt meghaladóan egység kellene. Ha lejárt az időnk, utolsó kérdések, egy igent vagy egy nemet kérek. Aláírták már a népszavazási aláírás gyűjtő íveket? Ugye itt az ellenzék indított most egy nagy kampányt erre. Én részemről még nem írtam alá, mert én azt gondolom, hogy ez egy olyan figyelemmel telelő szavazás tulajdonképpen. Tehát nem tartja valósnak. Szanyi Tibor? Nem, és különösen nem fogom aláírni azt, ami a nagyon rossz kérdésnek tartjuk a álláskeresési járadéknak a dolgát, ugyanis az a kérdés, hogy maximum 270 nap legyen. Bocsánat, ez lehet nulla is. Itt megkötni gyakorlatilag népszavazással a kezeket, hogy maximum 270, nullától 270-ig, hát ez egy olyan vétek, ami szerintem merénylet a munkavállalókkal szemben. Én nem is értem, hogy egyébként ezt hogy találták ki ezt a kérdést. Hát ugye ezzel azért 9 hónapra szeretné emelni, azért találták ezt ki, de majd... Én azt értem, de ő... A kérdés rossz, tehát a szándék jó, csak éppen az a helyzet, hogy nem azt mondták, hogy minimum 270, hanem maximum 270. Azt mondom, lehet nulla is. Ezzel a népszavazása hátra mögött a kormány másnap nullára veheti az egészet. Köszönöm, hogy itt voltak. Mi is. Köszönjük.